Ági vagyok, beszédtanár, és nagyon szeretem a verseket. A romhányi verseket különösen, hiszen kiváló beszédgyakorlatok. Ez a vers sem könnyű, én már sokszor elolvastam, és ne haragudjatok meg, ezt most nem tudom fejből, olvasni fogom, úgyhogy hallgassátok meg a sündisznóról szóló verset. Egy boldogtalan sünnek panaszai a haloványholdnál. Sanyarú sors, te szabtad rám gúnyámat, céltábláját az emberek gúnyának. Engem senki sem cirógat, becézget, mert a bőröm egy kicsikét recézett. Hogy irigylem a nercet, a hódokat, nekik kijár elismerés, hódolat. Hányszor kértem a benfentes rókától, legyen az én ügyemben prókátor. Könyörögtem. Szólj a szűcsnek, bátyuska, protezsálj be prémes állat státuszba, vegyen be legalábbis bélésnek. De hiába, nem engedek kérésnek. Értékemért agyon sose csapnának, nem kellek én se mufnak, se sapkának. Így keserget, sündörögve, bujkálva, míg egy fakír nem került az útjába. Az felkapta, gyönyörködve vizsgálta, jössz a szöges ágyamba, te kispárna!